ha ízekre bontasz egy fejkáposztát. Jól lakom, elvégeztő képzettek, a kis káposzta kopasztó elugatta, és mi történt a tanár megbuktatta. Énekóra, egy szép zöld domb, ré, egy régen látott ré, mindegen egy hosszú ív, fák és fák fölött az ég, szó, egy szórakoztató, lát és örül, aki lát, ti is tudjátok is már, hogy most újból itt a dó. Volt egyszer egy erdő mélyén iskola, kölykök iskolája, állatok fiai, kicsöngettek egyszer az órára, szaladtak is sok kölyök. A kis sün bennmaradt az osztályba, fogta a krétát és neki a táblának. A mamáját rajzolta rá, és oda is írta, hogy mamma. Jött a nyúlfi. Neki nem. A mama nem ilyen. Rajzolt rá két nagy fület. Jött a rókafi. Neki sem tetszett. Ő rajzolt egy lompos rókafalkat. Jött a tevefi. Ő rajzolt a mama hátára két nagy tevefúkot. Jött a kis elefánt, azaz orrát nyújtotta meg. Jött a kis zsiráf, az a négy lábát. Az a négy lábát. Jött a kis oroszlán, az a bajuszát húzta jó hosszúra. És végül Mackó bácsi lépett be. Ő tanította a kölyköket. Ránézett a rajzra, aztán a gyerekekre. Mi ez? Kinek a mamája ez? Nem szólt senki. Aztán letörölte azt, hogy mama, és oda írta, hogy ákom, bákom. Régen az irkálon született egy ákom, bákom, áldettem csak. Látom, sídlábra állt a ámon, így indul el, ákom, bákom. Látom, a sétára, az irkámon, úgy indul el,
voltam, mikor idejöttem. Most a búcsúzkodás bizony nem megy könnyen. Másé lesz a fogas, az én kedves jelem, zöld iskolapadban vár már az én helyem. Amíg megöntözöm a indó virágot, de holnap az iskolában tanulások látok. Repültek az évek, a hónapok, napok, napos naptáron fordítsunk egy lapot, de már nincs több lap a napos naptáron. Búcsúzó karomat ölelésre tárom, fáj a búcsúzkodás, a szó sem könnyű, hát nem csoda, ha kicsorgunk a könnyű. Iskolába megyek, hát igen, nem biztos, hogy nagyon jó lesz ez nekem. Padban ünnepni, figyelni, számolni, mindig csak tanulni, sohasem nem fog. Igaz, a tanulás könnyen megy nekem, de van a nyakamon egy okos kis fejem, miben minden tudomány belemegy, de az csak akkor, ha figyelek. Milyen jó lesz nekem, ha már olvasni tudok, csillagokról, madarokról, mindent elolvasok. Csak azt nem tudom, a dinómat majd ott hová tegyem. Hát kellett ez nekem. Mindenféle fontos dolgok jutnak a eszembe. Például, hogy az iskolában van-e medence, szünetbe szabad-e felmászni a fára, és van egy esztenyér fog beállni alája. Ha egy kicsit esik a langyos nyári eső, vagy az udvaron mindenkinél lesz esernyő. Van a kedves ügyes dadus néni, aki majd segít a cipőmet bekötni. Ő szeret majd engem, folyódó lesz két másik szél a tenger. Megfogja a kezem, hasonlítani, megyünk. Zonikát is eljöhet majd velünk. A tanítónéni azt ölében ültet, nem tudok valamit nagyon megbüntet, s ők is lesz lila, meg gyermaknak munka, lesz a süti, meg mindenféle torta, mi vár rám az iskolában. Úgy szeretnénk tudni, de legjobb volna mégis mindig itt maradni. Kedves óvodám, sok vég nap után, itt a búcsúnak indul a csapat. Nem vár ide már játék, mese már, toldam, ceruzám, kísérez után. Kedves óvodám, sok vég nap után, itt a búcsúnak indul a csapat. Nem vár ide már, játék, mese vár, tollam, ceruzám, kísérez után. Búcsúzzunk tőletek, most egy kis idő.